Ismét itt vagyunk, ezúttal az ünnepre szánt történettel, amiből most egy kis előzetest adunk. Napjaim legboldogabb percei, mikor vele beszélhetek, és valahogy egy nagyon furcsa kapcs van köztünk, és ezt valahol a pici is érzi, mert abban a pillanatban én hozzászólok, nagyon boldog, mosolyog, nevet, és valahol érzi, hogy én hozzátartozom. Nagymama vagyok, de gyakorlatilag ennél valahogy kicsit szorosabbnak érzem ezt az egészet. Van önben egy csöndes belső öröm, azt illetően, hogy lányának egy életre szóló szolgálatot tehetett? Igen, mindenképp. És hát kicsit úgy érzem, hogy ezzel az életét is megmentettem, nem tudom. Ő nagyon, nagyon elhatározott volt, és én nagyon féltettem, hogy elveszítem őt. Valamivel több mint egy évvel ezelőtt, tavaly szeptemberben egy meglepő hír futott körbe a hazai bulvár médiában, pedig amiről szólt, nem feltétlenül csak oda kívánkozott volna. A lényege a hírnek az volt, hogy a saját unokáját szülte meg Londonban egy magyar asszony. Epres Ilona a korábban többször elvetélt lánya helyett hordta ki a kisbabát, és ezzel az 5. gyerekét hozta világra közel 60 évesen. Itthon azért nem engedélyezték neki a petesei donációt, mert túlkorosnak számított. Az persze már önmagában sem volt mindennapi, hogy a kismama közel a 60. életévéhez hordta ki a babát, de mindez megfejelődött még azzal is, hogy Epres Ilona első szülése és legújabb gyereke megszületése között nem kevesebb, mint 43 év telt el. Az erről szóló híradások elsősorban ezt a különlegességet hangsúlyozták a címsoraikban, holott nyilvánvaló, hogy a történet számos további különlegességet is magába rejtett. Tulajdonképpen ez az egyik ok, amiért most ebben a podcastben beszélünk erről az egy évvel ezelőtti szenzációról, és persze a fejleményekről is, ugyanis van a történetnek egy nem mindennapos legújabb fejezete is, ami itt nálunk lát majd napvilágot a következőkben. Kérem, tekintsék ezt a mai beszélgetést, ezt a mai podcastet a témára és a szereplőkre tekintettel amolyan ünnepi karácsonyi ajándékunknak. Mai podcastünk vendége tehát Epres Ilona. Hogy van, kedves Ilona? Köszönöm szépen, remekül. És hogy van 5. gyereke, aki egyben az unokája is, Danika? Hát ő is nagyon jól van, nagyon élvezi a játékait, képeket nagyon sokat küld a Betty. Nekem ez a nap fénypontja, amikor vele beszélhetek. Meg is értem. Mielőtt belássuk magunkat az egyáltalán nem hétköznapi részletekbe, röviden önhöz is mellékelek egy rövid életrajzot, hogy tudják nézőink, hallgatóink, kivel is van szerencsém ma beszélgetni. Tehát Epres Ilona 1964-ben született Budapesten, az idén töltötte be 60. életévét. Anyja szakács, apja karbantartó volt, 4 édestestvére és apai ágon 5 féltestvére van. Epres Ilona 1982-ben kertészeti szakmunkásképzőiskolában végzett, kertészként és virágkötőként. 81 és 83 között a fővárosi kertészeti vállalatnál dolgozott, majd kenyér- és pékáruból tulajdonosa lett, aztán ismét virágokat árult a Virágért egyik üzletében. A rendszerváltás követően már bérelt virágüzletét vezette a Bartók Béla úton Budapesten. Jelenleg élettársa cégénél dolgozik. 1980-ban ment férjhez, és 16 évig élt házasságban, 4 gyereke született, akik ma már felnőttek, 3 lánya közül az egyik Berlinben, középiskolai tanár, középső lánya Londonban óvodapedagógus, legkisebb lánya Angliában végzett jogászként, fia pedig jelenleg itthon taxisofőr. Ilona 2008 óta él együtt élettársával, aki kertépítéssel foglalkozik, és Ausztriában panziót üzemeltet. Szabad idejében szeret kötögetni és horgolni, főleg kórházak koraszülött osztályaira terápiás koripokat, sapkákat, takarókat készít. Mik azok a koripok?
Tulajdonképpen ez úgy néz ki, mint egy kis polip, csak mivel, hogy a koraszülötteknek készülnek, ezért koripok. Ja, hogy ilyen mozaik szó, tehát koripok a polipok, de kötött vagy horgolt polipok. Horgolt polipok, igen, és a kisbabák fogják ennek a 8 kis csápját, és ez hasonlít a köldögzsinórhoz, és ez így megnyugtatja őket. Aha, már csak 10 másodpercig élek vissza türelmével, aztán kezdjük is a beszélgetést, támogatóink jönnek. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. Ma Epres Ilonával beszélgetek, aki tavaly szeptemberben közel 60 éves korában a saját unokáját szülte meg Londonban. Helyén való ez a fogalmazás, ugye, hogyha így mondom? Igen, teljesen. Az előzményekről annyi az újsághírekből tudható, hogy miközben a 3 lánya közül az elsőnél simán jött a gyerek, a középső lánya Bernadett már depressziós lett, mert hiába vágyakozott, csak nem sikerült saját gyereket világra hoznia, pedig Bernadett, ha jól tudom, kicsi korától feltűnően az anya szerepre készült, ugye? Mindig is, egész pici kora óta erre készült. Mikor megszületett az öccse, ő volt az, aki mindig szaladt, mindig ment hozzá, és mindig is a gyerek vállalásra, a gyereknevelésre tette fel az egész életét. Hányféle és milyen megoldásokkal próbálkozott Bernadett és férje? Amikor összejöttek, akkor természetesen próbálkoztak, és hát én ilyen 1-1,5 év után mondtam, hogy menjenek el, és próbálják meg valamilyen termékenységi klinikán kivizsgáltatni. Semmilyen problémát nem találtak, tehát így alapvetően se nála, se a férjénél nem találtak semmi problémát, ami miatt nem lehet gyerekük. Ugye választhattak, hogy különböző módszerek vannak, és ők a beültetést választották. Azért mindig volt megfogant magzat, ami már növekedésnek indul, de sajnos vetélés lett a vége. Egyetlen kisbaba volt, ami több mint fél ideig életképes maradt, de sajnos egy ilyen fertőzés után megindult a szülés, és elvesztette ezt a kisbabát is. Meg kellett őt műteni, viszont akkora vérvesztesége volt, hogy hát sajnos ő is majdnem ráment erre a terhességre. Ezek már mind-mind Londonban történtek, mert ugye menet közben 10-valahány éve a lánya kiköltözött Londonba. Igen, ő már életvitelszerűen kint élt. Tehát ott találta meg a párját is. Aki szintén magyar. Szintén magyar, így van. A pokol legmélyebb bugyrait is megjárta ezáltal, mert tényleg annyira szeretett volna gyereket. Hiszen nem véletlenül lett óvónő is, ugye? Igen. Ez a sorozatos kudarc milyen állapotot idézett elő a lányánál, pszichésen? Hát tragikusat. Mikor ez a baba megszületett, aki ugye 22 hetes korba született meg, ő annyira rossz állapotban volt, hogy csak sírt, és csak azt ismételgette, hogy ő nem akar élni, ő a kisbabájával akar lenni. Nekem el kellett dönteni azt, hogy vagy megmarad a lányom, és én megpróbálom, vagy elvesztem őt. Az orvosi, laboratóriumi segítséggel létrejövő terhesség költséges eljárássorozat, legalábbis ez hírlik. Összeszámolták-e valaha, hogy mennyit költöttek az ilyen próbálkozásokra, Bernadették? Szinte egy kis lakást tudtak volna venni Budapesten, amit ők erre a programra ráköltöttek. Ugye Bernadett lányom már 16 éve kint él Angliába. Ő szépen összespórolta a pénzt, a férje is nagyon régóta kint él, ő már 13 éve, és volt nekik spórolt pénzük, és szinte az egészet erre használták föl, hogy gyerekük legyen. A lánya és az ő férje gondoltak esetleg örökbefogadásra, vagy ezt valami okból elvetették? Gondoltak örökbefogadásra, de Angliában van egy ilyen szabály, hogy amíg ők benne vannak ebbe a programra, addig ott nem lehet elindítatni az örökbefogadást. Tehát ezt le kell zárni, és utána egy fél évvel lehet beadni az igényt a
örökbefogadásra, de nem tudott lemondani a saját gyerekről. Tehát azért nem gondolhatott az örökbefogadásra, mert ő folyamatosan a sajátot szerette volna. Igen. És kinek jutott az eszébe, illetve kivetette fel első észben, hogy a reménybeli nagymama, azaz ön hordja ki a gyereket? Hát én már nagyon rég mondtam neki ezt, hogy én megpróbálnám. Olvastam nagyon sokat ilyen témában, és a világ minden tájáról előfordult már ilyen. És én éreztem magamban, hogy képes vagyok rá. És amikor ez a nagyon szörnyű eset történt, mikor meghalt az a kisbaba, az ember ilyenkor olyan helyzetben van, hogy bármire képes, de szó szerint bármire. És én beszéltem egy orvossal, akinek elmondtam, és ő azt mondta, hogy hát én nem próbálom meg én. Mivel teljesen egészséges vagyok, jó állapotban vagyok. Hány éves volt ekkor? 59 voltam. Kimentem a Bernadettehez, és elmondtam neki, hogy ezt egy orvos is mondta, és ugye ő mindig azt mondta, hogy nem, mert ő nagyon féltett engem. Azt mondtam neki, hogy mondom, figyelj ide, most semmi nem történik. Elmenjünk az orvoshoz, beszélünk vele. Megnéz engem is, bár én úgy éltem az életemet, hogy nem tettem tönkre. Tehát én nem dohányzom, nem iszom, nem drogoztam. És az orvos megnézte, egy pár lelet akkor már kész volt, és annyit kérdezett, hogy jó, akkor belevágunk. De ezt Londonban? Londonban. Angol orvos kérdezte már, ugye? Angol orvos kérdezte. Semmi kétsége nem volt? Nem, semmi kétsége nem volt, és gyakorlatilag aznap elkezdtem szedni a hormonokat, amik ugye visszaállítják a ciklusomat, mivel hogy én a menopózán már túlestem. És önben tényleg nem volt semmiféle félsz vagy kétség, mert azért, ahogy én ennek utána olvastam, egyes orvosi vélemények szerint is igencsak kétséges kimenetelű, és önre nézve talán nem is veszélytelen próbálkozás, amit bevállalt. Semmilyen félsz nem volt bennem. Én tudtam magamról, hogy egészséges vagyok, és én képes vagyok rá. 4 gyereket szültem. Mindegyiket teljesen normálisan, időre, abszolút problémamentesen. Jó, de közben azért elteltek az évtizedek. Igen, de én még mindig úgy érzem, hogy nagyon jó fizikumú ember vagyok, és nagyon jól bírom a megterhelést, vagy bármit. Közben itt Magyarországon az összes orvosi papírt megcsináltattam, ugye a rákszűréseket, ugye a mammográfiát, pajzsmirigy vizsgálatot, ugye a vérvizsgálatokat, sehol nem találtak semmiféle problémát, pluszban én még csináltam egy szívultrahangot, kismedencei ultrahangot. Biztosra akart menni, ugye? Biztosra akartam menni, tehát gyakorlatilag egy ilyen teljes kivizsgáláson estem át. A papírokat ugye mind lefordítottuk angolra, és vittük az orvosnak, aki ezt átnézte, teljesen rendbe találta. Például mit szóltak Bernadett testvérei ehhez az ötlethez? Könnyen megbarátkoztak a gondolattal, vagy próbálták esetleg önt, vagy Bernadettet az esetleges kockázatoktól való félelem miatt lebeszélni? Nem. Nem? Nem, mindenki tudta, hogy én képes vagyok rá. Én vállaltam, én szerettem volna, és ez az én felelősségem. És mindegyik elfogadta. Bármiféle jogi megfontolásokon és procedúrákon át kellett küzdeni magukat, amíg végül megteremtődtek a feltételek és az engedélyek? Ugye nem Magyarországon csinálták éppen azért, mert itthon mit lehet és meddig? Itthon 45 éves korig lehet a beültetést végezni. Béranyaként nem lehet itthon. Tehát itthon csak dajka anyaként lehet elvállalni. A kettő között mi a különbség? A béranya benne van a szóba, ő bér, tehát ő neki fizetnek ezért, hogy kihordja más gyerekét, de ez Magyarországon nem lehetséges. Most, hogyha van egy testvér, vagy bárki, aki ugye ez a 45 éves korig belefér, és kihordja a más gyerekét, de nem fogad el érte pénzt, nem kap érte pénzt, az a dajka anya. És ez Magyarországon is lehetséges. Angliában ez teljesen szabályos. Tehát ott azt mondja a törvény, hogyha az ember megfelel, és egészségügyileg nincsenek akadálya, akkor gyakorlatilag nincs felső korhatár. És azt előzetesen egyáltalán felderítették, hogy mennyire rögös az út, amit végig kell járniuk ahhoz, hogy álmuk beteljesüljön? Mondjuk előtte, amit még meg kellett csinálni,
A jogi papírokat, azt már kint végeztük, tehát a Bernadettéknek is el kellett menni egy ilyen ügyvédhez, aki elmondta nekik a lehetőségeket. Én nekem meg egy ilyen pszichológusi vizsgálaton kellett átesnem, amit online megcsináltak. Az miről szólt? Hát, hogy én képes vagyok-e a gyereket megszülni, és utána odaadni a Bernadettéknek. Tehát ezt előre tisztázták, hogy ön megszüli a gyereket, de utána jogilag lemond róla? Így van, persze. És ezt egy ilyen pszichológusi vizsgálaton tulajdonképpen megállapították, hogy beszámítható vagyok, és hogy tudatában vagyok annak, amire készülök, és egyetértek vele. Egy kicsit beszéljünk most az ön korábbi életéről. Az életrajzából is kiderült, hogy alig volt 16 éves, amikor férjhez ment. Ekkora volt a szerelem? Igen. Én egy nagy családba születtem, és apukám az valahogy mindig belénk nevelte, hogy a gyerek szeretetét, és hogy mennyire fontos, hogy az embernek gyereke legyen, és nekem 16 évesen ez nem volt gond. 16 évesen született az első gyereke? Igen, az első gyerek, ez egy szerelem gyerek volt. Aztán ugye volt neki egy testvére, aki szintén lány lett, és hát ugye mi nagyon vágytunk egy kisfiúra, így lett a harmadik gyermek. A pici lány, aki még utána született, 37 éves voltam. Ha az életrajzát jól követtem, 16 évet élt házasságban, amikor az megromlott? Igen, de gyakorlatilag mi nagyon normálisan váltunk el, tehát a gyerekek gondozása, illetve a gyerekeknek a mindenféle problémáját együtt oldottuk még utána is meg. Anyagilag akkor nem volt ez egy megterhelő időszak, mert besegített a volt férje is, ugye? Nem volt megterhelő időszak egyáltalán. Mindketten dolgoztunk, én is, a volt férjem is dolgoztunk, és gyakorlatilag mindent megteremtettünk a gyerekeknek, amire szükségük volt. Mennyire fogta a gyerekeit szigorúan? Inkább kemény kézzel irányította őket, vagy hagyta, hogy mindegyik azt tegye, amit a képességei és a hajlamai diktáltak? Egy ilyen észszerűségi határ mindig megvolt, hogy azért mikor volt, amikor nekem bele kellett szólni a dolgokba, de ők mindig elfogadták az én véleményemet és a döntéseimet. Az volt, amit anya mondott? Többnyire igen. Pályaválasztást természetesen megbeszéltük, de hagytam neki szabadságot. Hogy tanultak a gyerekek? A Mónika, a legnagyobb lányom, ő nagyon jó tanuló volt, ő tanári diplomát szerzett az ELTE-n. Bernadett az nem volt annyira szorgalmas. A Zsolti, mint a fiúk, azért ő neki a tanulás nem volt az erőssége, vagy nem volt a kedvence, de megállta a helyét az iskolába. Az mivel magyarázta a három lánya, hogy külföldre mentek élni, illetve tanulni? Nagyobbik lánya ugye Berlinben él, középső lánya Bernadett, akiről szó van, ő Londonban, a legkisebb szintén Angliában végzett most az egyetemen. A nagylányomnál ott nem volt kérdés, mert német a férje. Ő itt tanult Magyarországon, itt ismerkedtek meg, igen, a férjével, és utána kiköltöztek Berlinbe. Bernadett, ő meg végül is azért ment ki, hogy a nyelvet tanulja, illetve babysitter akart lenni, és neki nagyon jó bejött ez a babysitterkedés. 2 családnál dolgozott. Az egyiknél egy rövid ideig volt szerződése, és a másik családnál 3 kisgyerekre vigyázott, nagyon megbecsülték őt. Nehezen ment a lányoktól az elválás? Eljön az az idő, mikor a gyereknek saját élet kell, és a saját életét kell élje. És ehhez az is tartozik, hogy az ember valamilyen szinten el tudja engedni őket. Ahogy az életrajzából kiderült, egy idő után ön új társra talált, megvárta, amíg felnőttek és kirepültek a gyerekei? A kislányom az 6 éves volt, mikor ugye az Andrással összeismerkedtem. Nagyon könnyű volt, mert az Andrásnak volt egy pont egyidős lánya. És ők rögtön nagyon jóba lettek, és így nagyon könnyű volt tulajdonképpen összehangolni ezt az egészet. És hogyan találkozott mostani élettársával?
Én ugye virágüzletem volt a Bartók Béla úton, és ő nem messze lakott, és egyszer egy nőnapon bejött az üzletbe, és last minute virágot kért. Last minute virágot? Tehát Igen. utolsó perces virágot? Leértékelt igen, mert virágot? elég késő volt, ez egy nőnap estéjén volt, és soha nem problémáztam azon, hogyha valakinek engedményt kellett adni, csak ez az egész helyzet volt olyan, hogy a komikus tulajdonképpen. És ebből az alkalomból meglátni és megszeretni azonnal összejöttek? Hát ugye utána elkezdtünk beszélgetni, és elmondta, hogy neki van egy panziója kint, és hogy ő engem megtanít síelni, és gyakorlatilag igen, egy szerelem lett belőle. Hogyan fogadták őt a gyerekei? Úgy voltak vele, hogy ez az én döntésem. És nagyon jól fogadták, tehát örültek, hogy van valaki mellettem. Azóta is bevált ez a kapcsolat, mert azóta is együtt élnek, ugye? Bevált ez a kapcsolat, igen. Kicsit néha viharos, de gyakorlatilag mindig visszatalálunk egymáshoz. Élettársa mit szólt ahhoz, amikor körülbelül 2 éve bejelentette neki, hogy meg fogja szülni lánya gyerekét? Inkább óvta, vagy épp ellenkezőleg bátorította önt? Ő ellenezte. De valójában, amikor elmondtam neki ezt az esetet, amikor én beszéltem a családunk baráti orvosával, hogy ő is ajánlotta, akkor egy kicsit ő is tulajdonképpen megpuhult, és az igazság, hogy én már akkor mondtam ezt el neki, mikor már gyakorlatilag szedtem a gyógyszert. Nyilván élettársa önt féltette, ugye? Azért ellenezte? Igen. De tudta nagyon jó, hogy ha én valamit eldöntök, azt meg is fogom csinálni. Úgyhogy... És Bernadett édesapját erről a nem éppen hétköznapi fejleményről tudták, vagy akarták értesíteni? Tudott mindenki mindent a családba. Tényleg nagyon sok mindent megpróbáltunk, és ő ezt nagyon jól tudta, de egy kelepcébe voltunk. Tudja, hogy ki ma a világon, aki bizonyítottan a legmagasabb életkorban hozott világra életképes gyereket? Én úgy tudom, Indiában egy idős hölgy, ő 84 éves volt. Én 72 éves korút olvastam, aki életet adott gyermeknek, de lehet, hogy a 84 a világrekord. Azt hiszem, hogy van egy ilyen 80 év feletti, egy Afrikában egy hölgy, az 74 évesen egy ikreknek adott életet. Angliában vagy Londonban ez egy mindennapos beavatkozásnak számított, amikor kérdezték erről az orvost? Igen, ott nincs korhatár, ez egy masszák klinika, és tényleg csak azt vizsgálják, hogy valaki alkalmas-e a beültetésre. Angliában töltötte a terhesség hónapjait, vagy időközben haza-haza jöhetett? Nem, a beültetés után, ugye 2 napig ilyen ágynyugalom van, 3. napon fogtam a repülőjegyemet, és hazajöttem. De közben nem egyszer gondolom, hogy orvosi kontrollra is szüksége volt. Ezek miatt mindig akkor ki kellett utazni a Londonba? Nem. Tehát a beültetés után nem kellett kontroll. Meg volt egy csomag adva, hogy mit kell szedjek. Én ott kint kiváltottam az injekciókat, gyógyszereket, kupokat, és ezeket hazahoztam Magyarországra. Itt annyi volt, hogy a beültetéstől számított 9 napra kellett csinálni egy ilyen HCG nevű hormonvizsgálatot, ami ugye megállapította, hogy gyakorlatilag én terhes vagyok. Hogyan zajlott a terhessége? Mennyire különbözött azoktól, amiket annak idején a 3, illetve 4 gyerekével átélt? Semmi különbség nem volt. Az eleinte ugyanúgy voltak hányingereim, ugye nekem az hosszú idő után az első kisbaba volt, nagyon figyeltünk mindenre. Ez programozott szülés volt, napra, órára megtervezve, vagy spontán módon zajlott a folyamat, úgy, ahogy a természetrendje adta? Úgy terveztük, hogy rendes szülés lesz. Meg is indították, picit előbb is, még 38 hetesen megindították a szülést, de 2 nap után már egyszerűen olyan fájdalmaim voltak, hogy ilyen összefüggő, egyfolytában történő fájdalmak, és akkor kértem, hogy legyen császármetszés. Az orvosokon és egészségügyi személyzeten kívül ki volt jelen a szülőszobában? A lányom volt bent velem, ő kapta meg először a babát, tehát nagyon boldog volt. Borzalmasan elkezdett sírni, de hát ez a boldogság könnyei voltak, egy hatalmas öröm az, amit ő átérzett. Meggondolom ön is.
És én is, persze, hát ez természetes. Azt tudták már korábban, ugye, hogy egy kisfiút hoz majd a világra? Igen, az már, még itt Magyarországon kiderült, hogy kisfiú. Tudom, hogy csodaszámba ment, hogy egy kerek hónapig még szoptatni is tudta az újdonsült Danikát. Ez azt jelenti, hogy a szervezete spontán módon állt rá a kismama üzemmódra? Nekem olyan szerencsém is volt, hogy minden gyerekemmel nagyon sok anyatejem volt, úgyhogy én annak idején még így le is adtam anyatejet. És a piciné is, hát én sejtettem, hogy lesz tejem, de nagyon szépen beindult, úgyhogy 1 hónapig szopott a baba, illetve nem konkrétan szopott, hanem én lefejtem, és akkor cumis üvegből megkapta, illetve még tudtunk félretenni is arra az időszakra, amikor már nem leszek ott. Mennyi ideig lehetett a szószoros értelmében véve az anyukája az újszülöttnek, Danikának? Hát 1 hónapig voltam kint náluk. Az alatt ugye elintéztük a papírokat, és elindítottuk gyakorlatilag az örökbefogadást. Mert hogy örökbe kellett adni a gyereket, Örökbe ugye? kellett, Tehát ön megszülte, ön az édesanyja. Ugye az anyakönyvi kivonat az én nevemre szólt, illetve az apukája a férje volt, a lányom férje, Zoltán, és utána kellett egy teljesen normális örökbefogadáson végigmenniük. Én egy lemondó nyilatkozaton nyilatkoztam, ugye, hogy lemondok a babáról, és hogy a lányom örökbe fogadja. És nehezen ment az elválás? Hogyan zajlott lányával, Bernadettal a gyerek átadása, átvétele? Tudtam, hogy nagyon-nagyon jó helyen van a gyerek, és nagyon nagy boldogság volt, hogy őt így látom. És azt a szenvedést, amit ő végigélt éveken keresztül, az elmúlt, és olyan boldogsággal, szeretettel szerették azt a picit. Így minden gond nélkül átadtam. Tudta, hogy jó helye lesz. Tudtam. Igen. Az is egy érdekes helyzet lehet, hogy az önök családjában ki a kicsodája. Például ugye Bernadett lánya testvérei unokaöccsüknek vagy féltestvérüknek tekintik Danikát. Unokaöccsüknek tekintik. Én nagymama vagyok, a Bernadett az anyuka, Zoli az apuka, a unokatestvérek azok unokatestvérek. És azt már elhatározták, hogy a kisfiú brit, magyar, esetleg 2-s állampolgár lett vagy lesz? Brit útlevele van, tehát brit állampolgár. Szerették volna, hogy magyar állampolgárságot is kapjon. Hát sajnos ebben nem volt a nagykövetség nagyon előzékeny, hanem azt mondták, hogy újra kell Magyarországon vagy elindítanak egy új örökbefogadási folyamatot, ami ugye 1 év körülbelül, vagy minden egyes papírt úgy, ahogy van, le kellett volna újra fordítani magyarra, ami egy eléggé nagy megterhelés lett volna, úgyhogy most egyelőre csak brit állampolgár. A helyzetet ugye azért az nehezíti, még hogyha a technika lehetővé is teszi, hogy távol élnek egymástól, így a hagyományos értelemben vett nagymamaságot sem tudja közvetlenül gyakorolni. Milyen érzésekkel viselted Danika iránt? Napjaim legboldogabb percei, mikor vele beszélhetek, és valahogy egy nagyon furcsa kapcs van köztünk, és ezt valahol a pici is érzi, mert abban a pillanatban én hozzászólok, nagyon boldog, mosolyog, nevet, és valahol érzi, hogy én hozzátartozom. Nagymama vagyok, de gyakorlatilag ennél valahogy kicsit szorosabbnak érzem ezt az egészet. Van önben egy csöndes belső öröm, azt illetően, hogy lányának egy életre szóló szolgálatot tehetett? Igen, mindenképp. És hát kicsit úgy érzem, hogy ezzel az életét is megmentettem, nem tudom. Ő nagyon, nagyon elhatározott volt, és én nagyon féltettem, hogy elveszítem őt. Dani már 16 hónapos. Gagyog már? Igen. És mindent megért magyarul és angolul. Anyukája mindig beszél hozzá magyarul, angolul, sőt, van egy kislány, akire vigyáznak, aki egy angol kislány, és előtte csak angolul beszélnek, és mindent megért, és már gagyog szépen, kér valamit, akkor mondja, please. Van már olyan név, amin ön szólítja? Én mama vagyok neki, mama. De azt kimondja már, hogy mama?
Igen, azt kimondja, hogy mama. Tavaly, amikor a magyar sajtót körbejárta az önök története, egy riporter valahol azt találta kérdezni, most, hogy már minden lezajlott, és sikeresen lezajlott, és a lehető legjobb véget ért, mit gondol, ha a lánya esetleg ismétlésre kérné, megpróbálkozna-e még egyszer? Akkor ön sejtelmesen elmosolyodott, és ha jól emlékszem, csak annyit mondott, hogy az még a jövő titka. Na most, ha én ugyanezt kérdezem, mi a válasza? Vállalkozna rá, hogy újra megszülje a saját, de már második unokáját is? 7. hónapos terhes vagyok, és a Daninak lesz egy kis testvére. És hogyan született ez az újabb elhatározás, hogyha már ilyen könnyedén ment az első, akkor legyen ráadás? A lányom az nagy családot szeretett volna, tényleg nagyon szereti a gyerekeket, és a sok átélt szörnyűség miatt az átlagnál szerintem egy kicsit jobban félti a Danit. És én nem akartam, hogy így nőjön föl a Dani, hogy egyedül van, és a lányom túlfélti őt, és éppen elmúltam 60 éves, még nem vagyok túl öreg ahhoz, hogy bevállaljak még egy bébit. Nagyon szerettünk volna egy kislányt, de sajnos nem, ő is fiú lesz, de nagy boldogság. És a lánya első szóra ezt elfogadta, ezt az önkezdeményezését, hogy legyen Danikának testvére? Nem. Először ő mondta, nem, anyu, ezt még egyszer nem kérhetjük tőled, de aztán, amikor megkérdeztem, hogy na, akkor biztos, hogy nem, akkor már igen, szerették volna. Ugyanott és ugyanúgy zajlik majd minden, mint az első esetben? Teljesen. Ahhoz a klinikához mentünk, ugye ott volt még lefagyasztott embrió, és gyakorlatilag ugyanaz a folyamat ment végbe. Ugyanúgy megcsináltam az összes vizsgálatot, egészségi állapotom teljesen jó volt. Azóta is. És ugyanúgy elkezdtem a felkészülést. És ugyanúgy biztatják az orvosok önöket? Természetesen. Bennem csak az munkált, hogy a Bernadettnek segítsek. Most meg ugye már a kicsinek is, hogy legyen egy kis testvére, ne egy keként kelljen felnőni a világba, és így is lesz. Most hány hónapos terhes? 7 hónapos terhes vagyok most. És akkor már rúg a gyerek? Rúg, persze, nagyon eleven. Igen. Nem sokára kimegyek Angliába, és ott fog megszületni. Utána kint maradok még egy hónapot, és utána hazajövök. Tehát minden teljesen ugyanúgy tervezünk, ahogy a Daninál. Na jó, akkor itt most tartunk egy kis szünetet, ami nem lesz több fél percnél, aztán már kapcsoljuk is Londonból vendégünk, Eperesi Ilona lányát, Bak Bernadettet, férjét, és remélhetőleg láthatjuk eme késő órán majd gyereküket, Danikát is. Új Nissan Juke Hibrid. Próbáld ki! Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Fáj a fejed és lázas vagy? A válasz a Panadol Rapid Extra. Egyedülálló formulájának köszönhetően akár 2-szer gyorsabban kezd hatni. Panadol, az enyhülés itt kezdődik. A kockázatokról és mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelő orvosát, gyógyszerészét. Már is itt vagyunk, és itt van velünk Londonból Bak Bernadett és férje Veres Zoltán, valamint a 17 hónapos Danika is. Jó késői órán. Ő lenne a fiatal úr? Igen, jó estét! Jó estét kívánok, és természetesen a kisfiú édesanyja és édesapja már későre jár. Épp a lefektetésnél tartanak? Igen, nem sokára megy aludni, nagyon szeret könyvet olvasni, berakja magának a kis zenét, aztán alszik, nagyon jól elalszik. Többnek látszik így első ránézésre, mint 16-17 hónap. Egy igazán fejlett kislegényt látunk. 14 hónapos, december végén lesz 15 hónapos, igen. Akkor eltúloztam kicsit. Milyen gyerek Dani, azon túl, hogy külsőre nagyon szabályosnak látszik? Nagyon-nagyon szeret mozogni, járkál a bútorok körül, még egyedül nem megy, de nagyon kis okos, szeret könyveket nézni, szeret játszani, szeret más emberekkel találkozni, gyerekekkel játszani, nagyon nyitott, és
nagyon beszédes, nagyon kifejezi magát. Kicsit kérdezhetem önt, Bernadett, erről a történetről, illetve az előzményekről, aztán ha el kell altatni a gyereket, nyugodtan vigyék el aludni. Persze. Ugye alig volt 24 éves, amikor kiköltözött Angliába. Kalandvágy, vagy az itthoninál kedvező pénzkeresi lehetőség, esetleg tanulás miatt ment el? Én először tanulni jöttem ki, angolt szerettem volna tanulni. Fél évre terveztem először, hogy kijövök egy családhoz, mint au pair. Aztán megtetszett az itt lét, és egyre többet tanultam angolul is, meg aztán elkezdtem tanulni a tanári diplomám felé. Amikor bejelentett, hogy elköltözik Magyarországról, mit szólt a család, édesanyja meg a testvérei, bíztatták, vagy inkább lebeszélték erről? Bíztattak nagyon. Ugyanabban az évben nővérem is elköltözött Németországba a férjéhez, úgyhogy nagyon-nagyon nehéz volt a szüleinknek, de bíztattak. Már kérdeztem erről az édesanyját, aki azt mondta, hogy tudomásul vette az élet rendjét, ugye? Igen, valahogy én mindig úgy neveltem őket, hogy éljék a saját életüket. Londonba érkezve mennyire érezte otthon magát? Az angol suliba, ahova jártam, ott könnyű volt másokkal barátkozni, és akkor velük mentünk mindig kirándulni a többiekkel. Pár évig tanultam angolt, hogy minél jobban beszéljek, és akkor utána kezdtem el tanulni a óvónőképzőt, meg tanár pedagógus. Speciális óvónő lett önből, ugye? Jól tudom. Igen, Montessori pedagógus. Zoltán, az édesapa, büszke édesapa, hogy ilyen hosszú idő után végre lett egy belevaló fia, ugye? Igen. Ön mit dolgozik? Én főséfként dolgozok egy közeli kávézóban. Séf? Igen. Amit most csinálunk, a menü az elég kevert, van benne európai is, de főként brit ételeket csinálunk. Az nyilván nem véletlen, Bernadett, hogy óvónő lett, hiszen, mint hallottuk itt édesanyjától, már kisgyerekkora óta valósága rajongott a gyerekekért. Felnőttként aztán mivel magyarázta önmagának ezt a gyerekek iránti szeretetét vagy rajongását? Már kiskorom óta nagyon szerettem gyerekekkel lenni, vigyázni rájuk, tanítani őket, még amikor is pici voltam. Ahányszor kisbaba született a rokonok körül mindig ott voltam, és vigyáztam rájuk, játszottam velük. Jó az érzés, mikor átadhatsz valamit nekik, taníthatod őket. Szereti ezt a pályát. Egyébként kint találkoztak, ugye Zoltánnal? Igen. Hogyan ismerkedtek meg? Egy társkeresőn keresztül 7 éve. Hát találkoztunk egy állomáson, és utána elmentünk kávézni, beszélgetni. És gyorsan szerelmesedtek egymásba? Igen. Na most egyformán megviseltem mindkettőjüket gyerekügyben a többszöri sikertelen próbálkozás, vagy önt, Bernadett, ha lehet fokozni, még inkább? Igen, engem jobban megviselt sokkal. Ugye nekem egész életemben ez volt az álmom, hogy anyuka legyek, és az rengeteg sok év, amit ezzel töltöttünk, ugye, a próbálkozásokkal. Meg főleg, hogy a kislányunk 2 éve, hogy meghalt, az nagyon szomorú időszak volt, de valahogy kitartottunk egymás mellett, és próbáltunk megoldást keresni együtt. Gondoltak esetleg béranyaságra is? Tehát amikor egy idegen hordja ki a gyereküket, egyáltalán ez Londonban, Angliában lehetséges? Igen, lehetséges, de ugye itt úgy mondanám inkább, hogy akinek pénze van, az előrébb jut. Magyarán tehát nagyon drága a béranya árfolyam? Nagyon drága, igen. Hát annak idején, mikor kint voltam, akkor a Zoli megnézte, és hát egy olyan 100 000 font körül van. Tehát az azt jelenti, hogy durván olyan 45 millió forint? Igen, de ez az alap. De nagyon nehéz találni, tehát nagyon nehéz összehozni a szülőket. Csoportok vannak, hirdetni nem szabad, se az egyik részről, se a másik részről, és ezek a csoporton keresztül összehozzák, de hát nagyon nehéz. Nagyon nehéz bekerülni egy ilyen csoportba. Bernadett, amikor édesanyja először felajánlotta, hogy ő kihordja a gyereküket, nem féltette az édesanyja egészségét, vagy az életét ettől? Persze féltettem őt, de ő az elejétől kezdve bízott benne, én meg az elejétől kezdve féltettem őt is. Nem akartam ugye azt se, hogy esetleg ő is átmenjen azon, amin mi mentünk keresztül, ugye egy baba elvesztésén, úgyhogy az amiatt is ugye féltettem. Mikortól kezdve hitte el, hogy a dolog komolyra fordult, a beültetéstől? Nem.
amikor megszületett. Igen? Addig nem hitt egy percig se. Én mondtam, mert itt van, ez meg fog születni. Csak abban a pillanatban, mikor a kezébe vette a gyereket, ott hitt el. És kiben hogyan merült fel az ötlet, hogy az első sikert meg lehetne ismételni? Azt akarom mondani, hogy anyu. Igen, bennem. De mi is nagyon szerettünk volna egy kis testvért neki. Én ajánlottam föl. Anyu úgy tudja, hogy én mennyire nagyon szerettem volna egy kislányt, és ezt szerintem ezért vállalkozott. Tényleg valakinek, hogyha van egy testvére, az minden. De gondolom, hogy naponta aggódik, naponta beszélnek, megkérdezget édesanyját, hogy van ő, hogy van a baba. Igen, minden nap beszélünk, próbálunk minden nap videóbeszélgetni is, minden nap küldünk képeket, kérdezzük, de hogy őszintén megvalljam, kicsit kevésbé aggódom most, mint az első alatt. Igen, Daninál jobban aggódtunk, sokkal jobban aggódtunk. Hát nem, már kitaposott úton járnak, igen, ugye? Hát... És az, hogy kisfiú lesz a második is, nem kislány, az okozott némi csalódást? Nagyon picikét, de nagyon fogjuk szeretni őt is, és nagyon jó testvérek lesznek, legjobb barátok lesznek. Úgyhogy nagyon örülünk. Arról mit gondolnak Danika, aki eddig ugye egyed uralkodói pozícióban volt, hogyan fogja majd kezelni ezt az új helyzetet, a testvérét? Sokat gondolkodunk ezen, és próbáljuk neki mondani már most, hogy lesz egy kis testvére, kis babával játszunk, ölelgetjük, meg ugye engem lát más gyerekekkel is. Néha átjön hozzánk egy kislány, akire vigyázunk, és látja őt velem, ugye. Remélem, hogy meg tudjuk osztani a sok ölelést, meg szeretetet. Abban egészen biztos vagyok. Egyébként hogyan telnek a hétköznapjaik? Ugye ön otthon van Danival, vagy már bölcsődében járhat a kisfiú? Egyáltalán tudom, ott milyen intézmény van ilyen picikorban? Igen, van bölcsöde, de az a gond itt, hogy nagyon-nagyon drága, és ezért úgy döntöttük, hogy itthon maradok vele még, tehát nem mentem vissza. Itt 1 év szülési szabadság van, 1 év, és azután vissza kellett volna menni dolgozni, de úgy döntöttük, hogy inkább maradok vele itthon. Azt tervezik egyébként, hogy hosszabb távon maradnak Angliában, illetve Londonban? Londonban nem tudjuk pontosan, meddig szeretnénk maradni, de Angliát nagyon szeretjük, igen. És Danikát, illetve majd a kis testvérét tanítják magyarul is? Persze. Főleg magyarul beszélünk itthon. Én beszélek azért angolul is vele, főleg mikor elmegyünk valahova, nagyon sokat járunk könyvtárba, énekcsoportokba, játszóházakba. Ahol persze a gyerek angolul beszél, meg angolul hall szavakat, de otthon meg magyarul, ugye, hogy mind a 2 nyelv meglegyen neki. Igen. Tehát ő nagyon érti a angolt is, meg a magyart is, igen. És most hova tűnt? Meg kitűnt, aki már elment lefeküdni? Nagyon fáradt volt. És lefeküdt? Igen. Nagyon jó rá lett szoktatva, nagyon szépen elalszik egyedül. Köszönöm, hogy velünk voltak, és minden jót kívánok önöknek, kellemes ünnepeket. Szia, kislányom, szia, Zoli. Viszontlátásra, kellemes ünnepeket. Imádom, ez egy olyan tündéri bébi. Büszke lehet az unokájára is, és a lányára is, kedves Ilona. Lassan befejezzük a beszélgetést, de még valamit hadd kérdezzek meg. A lánya és a veje hogyan köszönték meg önnek ezt a nem mindennapi gesztust és ajándékot? Természetesen megköszönték nagyon szépen, és Betty könyvbe lábadt szemmel, nagyon hálás volt. De én nem várok ezért köszönetet. Nekem ez a világ legtermészetesebb dolga volt, hogy nekem ezt meg kell csinálni, és boldogan tettem. Tehát ez a legnagyobb boldogság, hogy én ezt meg tudtam tenni, és újra megteszem. Jó, de amikor végig gondolt, és nyilván mind a mai napig időnként elmereng a saját történetükön, eszébe jut-e, hogy azon embertársaink közé tartozik, akik hát bizonyos értelemben nem akarok ilyen nagyon magasztosan fogalmazni, de mégiscsak emberfeletti dologra vállalkozott, és ezt sikeresen véghez is vitte. Nekem ez nem volt emberfeletti dolog. Nekem ez a világ legtermészetesebb dolga volt, hogy én ezt megcsinálom, mert mindig mondják, hogy jónak lenni jó. De egy másik emberen segíteni, az csodálatos. Gondolom többen vannak, akik az önökéhez hasonló problémákkal küzdenek. Mit üzenne nekik? Sokkal többen vannak sajnos, mint az ember gondolná. Akik
ilyen és hasonló problémákkal küzdenek. Ezt onnan is tudom, hogy én is nagyon sok emberrel beszéltem. És gyakorlatilag nem kapják meg a segítséget. Azt lehet mondani, hogy ezek az emberek magukra vannak hagyva. Nem kapják meg a segítséget kitől? Hát például itt is lehetne sokkal humánusabb szabályokat hozni, és a 21. századhoz igazítani ezeket a dolgokat. Volt gyakorlatilag olyan ember, aki majdnem, hogy konkrétan rákérdezett, hogy esetleg neki is vállalnám-e. Mindenképp keressék az esélyt, mert a legmélyebb, a legrosszabb helyzetből is van kiút, és csodát tud tenni az ember, hogyha van, aki segít. Hát én mit kívánjak, ugye februárban jön a második baba, februárban akkor legyen ismét komplikációmentes, minél könnyebb a szülés, és legyen szép és egészséges ez a második gyerek is. Ehhez jó egészséget is kívánok, és hosszú életet önnek, hogy jó hosszan élvezhesse gyerekeit, unokáit, és töltse el örömmel ez a megejtően szép történet, ami az önöké. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm. Ott van az, hogy aggódom miattad is. De hát ezt megmondtam miattam, igazán nem kell aggódjál, mert... Hát jó, csak tudod, hogy én mindig ilyen aggódós voltam tudom, egész életemben. Is mindig igen, tudom. Mindenért, tudom. De most megint eljátszuk azt, hogy szinte az anyám leszel és vissza engem a nőgyógyászhoz, igen. Mint a Daninál, úgyhogy kicsit megpróbálom kicsit könnyebben venni az akadályokat is. Biztos, hogy könnyebben fogod tudni venni, mert ott a Dani. Persze. Tehát mikor nem volt semmi, ami támaszt adott, azért ott nehezebb volt, és te is feszültebb voltál akkor, mikor tényleg mentünk ide, oda, amoda. Most meg már könnyebb lesz, mert ő ott lesz velünk, igen. És a picivel meg minden rendben lesz. Minden rendben lesz, gyönyörű lesz. Ja, oké. Köszönöm. Nagyon boldogok vagyunk. Epres Ilonával és lányával, Bak Bernadettel láttak és hallottak beszélgetést. Ilona tavaly szeptemberben közel 60 évesen adott életet 5. gyerekének, aki egyben az unokája, és 2 hónap múlva, 2025. februárjának végén pedig jön a 6. gyereke, aki ugyancsak egyben az unokája is lesz. A remélhetőleg önök számára is szép és több szempontból megható történet után még kérem kicsit a türelmüket, 10 másodperc erejéig, utána még visszajövök. A műsor támogatója, a Nissan magyarországi forgalmazója, a Grand Automotive Central Europe Kft. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Mi legközelebb 1 hét múlva, január 2-án, csütörtök este 8 órakor egy úgynevezett összefoglaló műsorra jelentkezünk 2 részben, amelyekben visszatekintünk az akkor már mögöttünk tudott 2024-es év podcast termésére, ezekből kiválogatva a legfontosabb, legizgalmasabb podcastjainket, illetve azok egy-egy részletét, mégpedig
Azt a szempontot szem előtt tartva, hogy én mit tanultam ezekből a beszélgetéseinkből, pontosabban mit tanultam vendégeimtől. Ezt egyébként a minap az egyik törzsnézőn kérdezte tőlem e-mailben. Gondoltam, ez jó rendezőelv lehet egy visszatekintő műsor fontosabb részleteinek felfűzéséhez. 2 részes podcast lesz ez, mint mondtam, az első rész tehát 1 hét múlva, január 2-án este 8 órakor kerül fel ide, és minden további nézhető és hallgatható felületünkre, majd pedig a visszatekintő műsor második részének a premierje a rákövetkező napon, azaz január 3-án, pénteken este 8 órakor lesz. De ha a közbeeső pihenő napokon is hiányolnának bennünket, ajánlom korábbi televíziós műsoraimat az archívumunkból. Nem kevesebb, mint 331 darab van fenn a YouTube oldalunk 6. sorában. Szórakoztató, elgondolkodtató, tudományos, közéleti témákat, riportokat, ismert emberekkel készült portrébeszélgetéseket itt egyaránt megtalálnak, illetve szép vagy megható történetekről készült riportfilmjeimet is, például az Én mozim egykori sorozatom részeként. És akkor találkozunk mához 1 hétre, január 2-án, csütörtökön este 8 órakor. Boldog új évet!